Köszöntünk itt ismét mindenkit szeretettel, és hát Lengyelország és a jogállamiság a téma. Kicsit rövidebbre kell fognunk, egy 20 percünk lesz erre a panelre, hogy ne csúszunk meg nagyon. Talán kezdjük onnan, hogy az európai patrióták most kicsit aggodalommal tekintenek Lengyelországra. Vigyázó szemetek, Varsóra vessétek, talán ezt is mondhatnánk, mert hogy úgy tűnik, mintha egy kísérlet zajlana Lengyelországban. Megszavaztak egy brüsszelita kormányt, amelyet Donald Tusk vezet, aztán jött egy fordulat, és minthogyha a társadalom észbe kapott volna, és államelnöknek Karol Nawrockyt választották, aki a jog és igazságosságnak a jelöltje volt, egy egyértelmű patrióta jelölt. Ez volna az első kérdésem, és akkor kezdjük innen, hogy mi zajlik most Lengyelországban? Mi történik? Hát azt látjuk, hogy egy óriási harc van a patrióták és a brüsszeliták között, és nagyon nem mindegy Európa, és benne Magyarország számára is, hogy ez a küzdelem hogyan fog eldőlni. Parancsolj! Köszönöm szépen a meghívást a konferenciára. Hogy néz ki a szituáció? A választások után, amit elveszített a jelenlegi kormány, hatalom, és ez a lehető tehát nem volt egyenlő ez a választás, talán rekord arányban, tehát tényleg mindent bevetettek a konzervatív jelölt ellen, a titkos szolgálattól kezdve minden szervet, ami csak mozdítható volt, és minden olyan szervet, mely a kormány oldalán állt, tele volt fake news-szal az összes média, az internet, előszedtek bűnügyi történetet, különböző történeteket a jelöltről, mint aztán később kiderült, hogy a liberális jelöltnek a kampányát nem legális módon finanszírozták, ugye Rafał Trzaskowski kampányát Magyarországról többek között, a Stratos társaság, ebben részt vett a volt magyar miniszter is, ahogy kiderült, tehát plusz pénzforrások jelentek meg a Facebookon folytatott kampányhoz, és amit Romániában delegalizáltak, ez itt teljesen jogerősen működött Lengyelországban, ez a külső finanszírozás, és azt mondta a lengyel miniszter, hogy nem fogja kifizetni a pénzt az Rafał Trzaskowski egyik ellenfelének, vagy ellenjelöltjének, és ez eszméletlen módon működött a tévében is, kereskedelmi médiában, a közmédiában, hogyan támogatták Rafał Trzaskowskit, és hogyan akarták elérni azt, hogy Karol Nawrockynak ne legyen semmi esélye. És ezeknek az érzelmeknek a kulminációja, ennek a kampánynak a kulminációja azt eredményezte, hogy Karol Nawrockyt megválasztották. És itt tényleg tapasztalható az, hogy egy krízis helyzet állt föl, mert amióta Tusk a fontos szereplő a lengyel politikában, megjelenik a médiában az a üzenet, hogy ő már nyugdíjba kéne vonulnia, hogy ő már nem tudja folytatni ezt a kemény politikai játszmát. És a liberális oldal nagyon erős offenzívába kezdett, és nem azért, hogy bármit javítsanak Lengyelországban, hanem hogy egyszerűen felpörgessék az ellenzéki erőket, leváltották a főügyészt, ahogy ezt Piebiak úr is nagyon szépen leírta, milyen szakaszokban történt. Kiderült, hogy Bodnár miniszter úr nem volt eléggé radikális, és Tusknak nem tetszett ez a puha megközelítés, és egy volt bírót bízott meg ezzel a szereppel, Waldemar Żureket, aki lemondott erről a bírói szerepéről, hiszen korábban folyamatosan ez a bíró arról beszélt, hogy ő mennyire független, mennyire nem pártközeli,
Aztán Tusk határozatával miniszterré vált, főügyészé vált, és ez a vicces, ez a paradox ebben a helyzetben, hogyha figyelnénk a lengyel miniszterek Facebook profiljait, vagy akár a miniszterelnök Facebook profilját, nagyon ügyes tiktokerekké váltak, folyamatosan filmeket vesznek föl arról, hogy kit nem fognak börtönbe ültetni. Megjelenik Romanovszki miniszter úr, a volt miniszterhelyettes, ugye ő az első menekült, politikai menekült, aki megjelent itt Magyarországon, 89 óta az első politikai menekültünk. És ez a főügyész folyamatosan ijesztgeti az embereket a különböző internetes médiákon keresztül, hogy kit nem fog rács mögé tenni. Tehát ez mind azt mutatja, hogy mekkora krízisben van ez az ellenzéki erő, nagy krízisben van az egészségügy, és folyamatosan azt a narrációt folytatják, amit ugye a legprimitívebb, legradikálisabb választóknak dedikálják, tehát egy olyan csoportnak, mely szinte fel akarná akasztani ezeket a politikusokat, az ellenzéki politikusokat. Robert Bąkiewicz szintén egy példa arra, szintén áldozata ennek a hatalmas offenzívának. Elmondhatom azt, vagy nyilván Bąkiewicz úr erről fog még beszélni, szóval képzeljük el azt, hogy mi történt. Ugye demonstrációk történtek, illetve egy alulról jövő kezdeményezés, mely a határokat hivatott védelmezni, felhívta a figyelmet arra, hogy a nemzetközi jog ellen német részről hogyan történt a különböző migránsok átdobása, áthelyezése Lengyelországba, és Bąkiewicz úr tilalmat kapott arra, hogy nem közelítheti meg a lengyel határt, és az ügyész, mely megkapta ezt az utasítást, azt mondta, hogy neki nincsen alapja ahhoz, hogy kiadjon egy ilyen határozatot, és megkérte, hogy őt vonják ki ebből az ügyből, annak ellenére, hogy erre konkrét instrukciót kapott felülről. Ez Magyarországon jövőre ugye választások lesznek itt Magyarországon, és megtörténhet az, ami Lengyelországban, ugye az Európai Tanács nem ad pénzt erre, nem ad pénzt arra, mert itt nem legális, nem jogerős módon történnek a dolgok. Ugye a brüsszeli eurokraták folyamatosan azt mondják, hogy milyen itt a probléma a demokráciával, a jogrenddel, tehát az egész propaganda gépezet beindításra került azért, hogy lecseréljék a hatalmat, és hogyha elolvassák azt, amit az ügyvédek mondanak, állítanak, ezek a bal oldali liberális ügyvédek, ők pontosan azt írják, hogy a lengyel forgatókönyvet más országokban alkalmazni kell. Ugye itt Magyarországon megváltozott az alkotmány, viszont ezeknek az ügyvédeknek nem probléma ez. Bąkiewicz úrnak a szót, ha már meg lett szólítva, hogy Bąkiewicz úr hogyan látja a lengyel helyzetet, és akkor beszélne egy kicsit erről a migrációs helyzetről, ami történt. Ugye egyrészt Belarus és Lengyelország határán, másrészt Németország és Lengyelország határán, hogy miről is volt szó. Parancsoljon. Jasne. Szanowni Państwo, tak jak tu... Hölgyeim és uraim, ahogy itt az ügyvéd úr említette, illetve a bíró úr, Piebiak bíró úr, ugye több téma is izzó Lengyelországban, hiszen nagyon erősen több oldalról támadják a lengyel demokráciát, a lengyel szuverenitást, és az egyik eszköz, ennek a támadásnak az egyik eszköze, hogy támadják a biztonságot, ez a migrációs politika. Ezt az Európai Unióban is láthatjuk, ezt a politikát, ennek a motorja szerintem
nagy részben a németek, de az a politika is, amit Fehér Oroszország vezet, ott egy hibrid háborút vezetnek, Minskbe migránsokat hoznak az arab országokból, Ázsiából, és ezeket utána áthelyezik, úgymond átdobják Lengyelország területére. Ilyen módon szeretnék destabilizálni a lengyel köztársaságot, és itt a lengyel állam racionális módon védekezik. A korábbi kormány olyan működésről határozott, mely megerősítette a határokat, és a jelenlegi kormány, ugye Donald Tusk kormánya mindent megtett azért, hogy a lengyel állam a 21-es, 23-as években ne védje a keleti határokat, tehát a legális kormányt támadták, hogy ne történjen meg a határvédelem, és most kényszerített arra, hogy valamilyen módon folytassa ezt a politikát, bár szerintünk, tehát mi patrióták úgy látjuk, hogy nem egészen igazodik ez Tusk politikájához. Viszont nézzük a másik határt, ugye egy közeli partnerünk, Németország, akivel együtt vagyunk a NATO-ban, az Európai Unióban, és kiderül, hogy ők hasonló módon, mint Fehér Oroszország, áthelyezik ezeket a migránsokat Lengyelország területére. Sűrűn olyan migránsok, akik 2015-től kezdve érkeztek Németország területére, tehát még azelőtt, mielőtt elkezdődött volna a keleti krízis, a keleti probléma, tehát ezeket a német állam kiválogatja, és átirányítja Lengyelország területére. Tehát, és ami a migrációs politikát illeti, egy olyan érvet alkalmaznak, hogyha meg is jelenik kritika akár az AfD részéről, és tudjuk, hogy az AfD azért örvend ekkora támogatásnak, mert támadta ezt a politikát, migrációs politikát, és a németek átdobták a migránsokat, átcsempészték szinte nem legális módszerrel a migránsokat Lengyelország területére, és a lengyel miniszterelnök Donald Tusk megtett mindent, ahogy én ezt látom, mindent megtett annak érdekében, hogy ezt ne védelmezze, és ezt ne ellenezze. És ezért mi ott voltunk a határon, hogy megmutassuk az embereknek, hogy pontosan mi történik. Különböző videókat készítettünk, hogy mivel is állunk szemben, milyen agresszív a német politika, és milyen eszközöket alkalmaznak, és hogyan dobják át, csempészik át a migránsokat. Ez több hónapig tartott, aztán Tusk kormányát arra kényszerítettük, és a társadalmi presszió arra kényszerítette, hogy visszajöjjön a kontroll, visszajön a határok ellenőrzése a német határon, bár korábban azt mondták a miniszterek, hogy erre nincsen szükség, és azok, akik igyekeznek védeni ezeket a határokat, a lengyel patrióták, a polgárok, ezek olyan emberek, akiket Putin küldött, vagy Putin pénzzel, tehát orosz befolyással azonosították ezeket az embereket. Tehát ezeknek az eredményeként, ezeknek a társadalmi ellenállás eredményeként Tusk kormánya nagy támadást kezdett a határvédők ellen, tehát akár az én szervezetem ellen, és az én személyem ellen, megvalósítva azokat a politikai utasításosokat, amiket nyilvánosan adtak át, tehát nyilvános utasítások, hogy minket el kell számolni, és ezek teljesen fals állítások, fals vádak, ahogy Lewandowski ügyvéd is említette, tudja azt, hogy én nem közelíthetem meg most a lengyel határt, és ez volt a célja Tusknak. Maradt, jó? És kérem, hogy térjen ki a lengyel-magyar kapcsolatra is. Köszönöm. Dobrze, postaram się.
Tak, postaram się to podsumować. Proszę Państwa, jeszcze chciałem... Igen, igyekezni fogom ezt összegezni, és visszatérve Robert szavaihoz, ő egy olyan szervezet vezetője, mely most valóban védi a lengyel határokat az illegális migránsok ellen, akiket németek dobnak át, és ebben részt vesz a német rendőrség, és a lengyel szervek nagyon passzívan közelítik meg ezt a problémát. Jelenleg egy olyan folyamat zajlik, ami korábban nem volt. Emberek, polgárok, patrióták védik ezeket a határokat, ők akadályozzák meg azt, hogy ezeket a migránsokat a németek ne tudják átdobni Lengyelország területére, az Odera folyó mentén többek között. Különböző hidakat biztosítanak, és ott állnak Robert emberei, és ennek köszönhetően Lengyelországban még nincsen tömeges migráció, nincsen tömeges iszlám migráció, bár a kormány már nagyon aktívan működik, az összes megyében migrációs centrumokat állítanak fel hatalmas pénzekért, tehát úgymond migráns kezelő centrumok. A helyi társadalom ezt a kezdeményezést blokkolja, tehát közösen blokkolják, hogy ne tudjanak építeni ilyenfajta centrumokat a különböző városokban. Tudom, hogy kevés az idő, viszont szeretném hangsúlyozni azt, hogy önök is tudatában legyenek ennek. Lengyelország egy kísérletező tereppé vált az Unió számára. Különböző folyamatok történtek, ahol megszegtek minden egyes törvényes keretet, és teljesen átírták a különböző szervek szerepét, a miniszterek szerepét, és olyan érveket használnak, olyan európai határozatokat, amelyeket nem lehet alkalmazni itt ezeknél az belső ügyeknél, igyekeznek eltávolítani azokat a bírókat, akiket a korábbi kormány idejében neveztek ki, igyekeznek teljesen átfordítani a jogi rendszert. Nem fogok most itt részletekről beszélni, de tényleg kivételes helyzeteket tapasztaltunk. Tehát a miniszter jelöli a bírókat, a különböző tanácsokat vezető bírókat, és ezek a bírók elítélhetnek bárkit, mondjuk egy Bonkevics urat, elítélhetik a szervezetét. Ez most normális procedúra Lengyelországban. Tehát a lengyel határozatok, a lengyel ítéleteket nem lehet figyelembe venni, mert ezek nem legális bíróságok. Lengyelországban jelenleg határozatokkal kormányoznak, és nem törvényekkel. Rátok ugyanez vár, hogyha Magyarországon változás lesz, ők ezt már mind letesztelték. Pontosan ugyanez a mechanizmus fog végbe menni. Nem lesznek szabályok, nem fontos az alkotmány. Az alkotmányt rossz időben csináltátok, fasiszta időkben csináltátok, ugyanez vár rátok. És ők azok az igaziak, ők a jók. Ők ezt az alkotmányt ki fogják dobni, egy újat fognak bevezetni, legjobban egy kommunista alkotmányt, Kádár idejéből, az lesz a legjobb. Mindenki boldog lesz. Ez így fog kinézni, ez a terv, és erre emlékezzetek. Még egy dolgot akartam a végén elmondani, a lengyel-magyar kapcsolatok. Számomra ez kifejezetten fájdalmas. Tusk Lengyelországában szerencsére vannak még független médiák, például a Republika televízió, Szakevics úr televíziója, ez most a legerősebb ellenzéki televízió. Az összes többi televízió, akár a magán vagy a köz TV, német és az amerikai demokraták által pénzelt tévék folyamatosan sértik az ellenzéki erőket, de Magyarországot is. Tömeges offenzívát indítottak a lengyel-magyar kapcsolatok ellen. Ez egy borzasztó dolog, mert a lengyel-magyar barátság mindennek forrása itt Közép-Európában. Hogyha nem lennének volna a lengyel-magyar dinasztiák, király dinasztiák, nem lenne Közép-Európa. Ez egy közös kulturális örökség, és ezt támadják. Hogyan csinálják ezt? Nagyon egyszerű.
hogyha Orbán miniszterelnökről beszélnek, akkor mindig ott van mellette Putin, hogy Putin szövetségese. Tehát ez a németek tulajdonában lévő televíziók folyamatosan ezt üvöltik. Ezen kívül azt mondják Magyarországról, hogy Oroszországnak egy csatlósa, Oroszország barátja, ez nagyon sűrűn megjelenik a médiában, a lengyel médiában, és mindig, amikor Magyarországról beszélnek, akkor ott van ez az orosz vonatkozás. Ha bárki Oroszországba utazik Magyarországról, akkor pontosan úgy néz ki, hogy Oroszország csatlósa az unión belül. De ez nem működik a társadalomban. Ez abban a társadalomban, tehát abban a részben működik, akik radikálisan követik ezeket a médiákat, viszont sokkal tágabbak ezek a lengyel-magyar kapcsolatok, de ez egy undorító kampány, egy undorító narratíva. Köszönöm szépen még egyszer, hogy itt felléphettem önök előtt, mi imádjuk Magyarországot, én is nagy-nagy szívvel érkezek ide mindig Magyarországra, úgy érzem mindig magam, mintha otthon lennék. Köszönöm szépen.